távoli vadregényes táj a dél-amerikai kontinens legdélebbi vidékén, ahol magyar túrázóként igazi kihívást jelent a szeszélyes időjárás, minden természeti forma újdonság, a lépték pedig hatalmas. Itt jön rá igazán az emberre a felismerés, hogy milyen elhanyagolhatóan kicsi része a világnak, és hogy ehhez képest mekkora ereje van a természetnek. Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan keveredtünk Patagóniába, és milyen volt 75 kilométert gyalogolni a gleccseróriások birodalmában. ...2024. januárjában átrepültük a chilei Andokat, hogy belevágjunk életünk egyik leglátványosabb kirándulásába. A fővárosból, Santiago de Chiléből indultunk, és egyenesen délfelé tartottunk Patagónia irányába. Már a repülőút is rendkívül látványos volt, először csak kopárhegyeket és mélyen bevágódott völgyeket lehetett látni, de aztán megpillantottuk az első vulkánt. Annyira kúp alakja volt, hogy el se lehetett volna téveszteni. Az Andok fiatal vulkánjai gyakran elég magas tengerszint feletti magasságokba emelkednek, így a vulkáni krátereket sokszor hó vagy jég tölti ki. Aztán, ahogy közeledtünk a dél-amerikai kontinens legdélebbi csücske felé, folyamatosan változott a táj, és megjelentek az első gleccserek. Először csak kicsik, amekkorákat az Alpokban is látni, aztán pedig egyre hatalmasabbak. Már felülről nézve is felfoghatatlan volt az itteni természeti formák léptéke, de a leszálláshoz közeledve egyre nagyobb izgatottsággal vártam, hogy néhány nap múlva én magam is közvetlenül az egyik ilyen gleccser előtt állhassak. Mert hogy pontosan ezt terveztük. A félvilágot átutaztuk, hogy a következő 4 napban végiggyalogoljuk a patagóniai duplavétreket, amit sokan a világ egyik legszebb túraútvonalának tartanak. A 75 kilométeres gyalogutat sátorral és túrafelszereléssel a hátunkon terveztük megtenni, hogy körüljárjuk a Torres del Paine Nemzeti Park gránit masszívumát, és megnézzünk egy híres patagóniai gletcsert. Életünkben először adtuk a fejünket ilyen civilizációtól távol eső vidéken vándortúrázásra, így egy igazi kalandra számítottunk. A 3,5 órás repülőút után Puerto Natalesben randoltunk. Ez a kis város kb. 100 kilométerre van a túraútvonal kezdőpontjától, de így is ez a legközelebbi érdemi település. A reptérről 5 perc alatt bent voltunk a kicsi városkában, ahol volt egy fél napunk kipihenni az utazást és felkészülni a túrára. Másnap hajnalban az első busszal indultunk a Torres del Paine Nemzeti Park felé. Ahogy átléptük Puerto Natales határát, repülőüzemmódba tettük a telefonunkat, mert innentől nem volt térerő. Ameddig a szem ellát, lakatlan volt a táj, ami meglehetősen fokozta bennünk a világ vége érzetet. A parkba érkezve a bejáratnál lévő Central Campingben rögtön fel is állítottuk a sátrunkat, és lecucoltunk, hogy hátizsák nélkül vághassunk neki az első napi túránknak. A W alakú útvonal keleti száránál kezdtünk, ami a Base de la Torres nevű kilátópontra vezetett fel, ahonnan a híres patagóniai gránit sziklatornyokra nyílik kilátás. Ezek a sziklatornyok nem csak hogy baromi jól néznek ki, de geológiai szempontból is érdekesek. A gránit alapvetően egy mélységi magmás kőzet, ami azt jelenti, hogy a föld belsejében leggyakrabban az emelkedő hegységrendszerek alatt keletkezik, amikor a felszín felé tartó magma néhány kilométer mélységben megreked, hűlni kezd és végül kőzetté szilárdul. Az, hogy ma mégis a felszínen van a gránit, és mi oda tudunk menni hozzá, több millió éven át tartó tektonikai és felszíni folyamatok eredménye, amelyek sekély mélységekbe emelték a gránitot, az azt fedő kőzeteket pedig leerodálták, vagy egyszerűbben mondva leradírozták. Az első napi túránk látványvilágát ez a geológiai történet határozta meg. Akármerre jártunk a parkban, jóformán kiszúrta a szemünket a világos szürke gránit és az azt befogadó fekete agyagpala szuperéles és kontrasztos határa. Míg alacsonyabban, a fekete agyagpalában haladt a turistaút, addig a viszonylag puha kőzetben csak fokozatosan emelkedett az út, ami számtalan hidat és árnyékos erdei szakaszt keresztezett.
Ahogy viszont elértünk az utolsó 1,5 kilométerre, beléptünk a gránitba, ahol a törmelékrejtőkön és kőtömbmezőkön kellett átküzdenünk magunkat, de a végső kilátás tényleg megérte az 1600 méteres szintemelkedőt és oda-vissza 20 kilométeres túrát. A második napi útvonal az egyik legszebb része a parknak, legalábbis szerintem, mert néhány kilométerenként teljesen megváltozik a táj hangulata és formakincse. Bár ezúttal végig a fekete agyagpalában haladtunk, a kempinghez közeledve egyre jobb rálátásunk nyílt a Torres del Paine magját alkotó gránit masszívumra és a felénk tornyosuló gletszerekre. Valahogy minden túrán a harmadik nap a mélypont, és ez most is így volt. Bár az első 2 napi táv nem volt kifejezetten hosszú, nem voltunk hozzászokva, hogy 15 kilós cuccot cipeljünk hosszú távon a hátunkon, ezért reggel úgy döntöttünk, hogy rövidítjük kicsit a távot. Így éppen csak beléptünk a Frances völgybe, ahonnan ráláttunk a függő gletszerekre. Az utunk egy félig halott erdőn haladt keresztül, ahol csontszínű famaradványok jelzik egy néhány évvel ezelőtti hatalmas tűzvész emlékét. Bár a patagóniai klíma egyáltalán nem kedvez a tűz véletlenszerű kipattanásához, emberi mulasztásból könnyedén keletkezhet szikra, a folyamatos szélben pedig gyorsan szétterjedhet a keletkezett tűz. A szomorú látvány némileg javította, hogy a természet már nekiállt visszahódítani a halott erdő területét.
A rövidítésnek köszönhetően már kora délutánra elértük a Pine Grande kempinget, ahol sátrat állítottunk, a nap hátralevő részét pedig pihenéssel, kajálással és társasozással töltöttük. A dupla vétrek leglátványosabb része még hátra maradt az utolsó napra. Reggel korán indultunk, és kb. 1 óra alatt el is értük a Gletscher-tavat, ami mellett harad a turistaút. Az észak-déli irányba elnyúlt tó felett igencsak fel tud erősödni a szél, aminek következtében egyes szakaszokon olyan szembeszél fújt, hogy lépni is alig lehetett. A tavon nagyobb jégtömbök úszkáltak, amik annyira kéken világítottak a szürkés vizen, hogy első ránézésre alig hittük el, hogy ezek természetes formák. A süvítőszelek több kilométerre lesorolták ezeket a jégtömböket a hosszúkás tavon, így bár ezen a ponton magát a gletschert még nem is lehetett látni, de már előre sejthető volt, hogy óriási lesz. Kb. Félúton a célpontunk felé pillantottuk meg először a gletschert, a látvány pedig elképesztő volt. Ahogy közeledtünk a gletscherhez, egyre jobban érzékeltük a méretét. A Grey Gletscher 6 km széles és 30 méter magas az elvégződésénél, a völgyet felfelé pedig 28 km hosszúságban tölti ki. Az Alpokban jártunk már jó néhány glettsernél, de azok meg se közelítették ennek a méretét. Egyszerre félelmetes és iszonyatosan felszabadító érzés volt ott állni szemben a gletscherrel, a természet apró részeként, dacolva a sövítő széllel. Itt tudatosult bennem igazán, hogy Patagónia valóban a legek vidéke, ami a Földnek azon kevés területei közé tartozik, ahol még mindig a természet az úr, és ez valószínűleg még sokáig így is marad majd. Írjátok meg kommentbe, ha kíváncsiak vagytok, hogyan készültünk a túrára, és mennyibe került a patagóniai utunk. A következő videókban pedig olyan területekre látogatunk majd el, mint az Atacama-sivatag, a lapföldi tundra vagy Izland, így ha ide is velünk tartanátok, iratkozzatok fel a csatornára.